Sziasztok, az Igafalgászt, itt van a következő dolgom. És ennyi. Ja, Minecraft túlélő. Nyáron lesz majd. Mátékos voltunk, meg is nyertem majdnem, csak nem sikerült neki. Ez a fordozás. Na, birkával kezdünk, az jó. Ja, Istenem. Amikás játék. Fasza. Jön az beszéd halkan este van azt jó. Úgyhogy kifölött a játék, majdnem nem tanultam meg. Jaj, vissza középre nem ki. Talán. Fogjál már meg a fasz. Most akkor kiestek. Mi a szó? Nem egy buzizi notebook is, nem tudom, hogy ja, Isten, most ne a söpöketet muszáj. Nem szálltam. Vagy 3 észre is van az alapszó. Jó van. Jó van, azt itt a mikrofon. Ja, túlét kaptam ki este. Na. Tizenegy ember, te basszál föl. Megint egy ember múlik ez a szabadöntő is. Ez könnyű talán. Hát... De Máté után is volt érzed, hogy itt hol nem voltunk döntő, hogy nézzük. Most máshol kell, úgyhogy... Most már sokan. Kétszer döntök, ráadásul úgy, hogy Máté és én lennék. Most rendesen 2 dolga is. Csak az, amikor közben jönnek a cuccok, nem? Kettő közik áll, nem? Nem mindig.
férek. Ja. Jó! Tényleg, az a kiestek 8 perc után, amúgy. Lovinek lesz. A 4 játékosan ki tudok kiesni. Jó, akkor melyik pár össze? Bagos vízi játékos. De hát most nem osztatok látni. Csak vicces, ugye? Mi a szó a játék? De már most ez komoly. Passzol játék. Nem döntöm, akiket meg kell ülni. És ez mi a passz? Szokja beszóltakkal. Ezt utálom. Jó. Ugye fölér, gyerünk. Ne már. Csak ne, esd le. Basz meg az... Először nem lett volna ez a pálya, az meg hét az a szó. Az utolsó méter. Basz meg. Kettős anyám.
Egyszer dolgoztuk fel a kivágón. Talán a kősi dolga. Ez kész. Ez. Faszom. Vagy. Szar miatt. Ment el a döntő. Most nem ütöttem át a most kiült. Szóval találkozunk egy közészak, sziasztok.